ez... Kurva cigány anyját keres még ott, bazd meg! Are you okay? Are you really fine? I mean, you know it's okay to feel the love sometimes. It's alright that you don't want to smile. You don't need to explain bad moments away. We all get them and get through them. Don't forget that even the darkest clouds have the sun shining on the other side. It's okay. And you kind of love genetically altered, enough of love life, and I can't believe it's not love. I can't help myself, and you don't have to say that. It sparks across flesh, you'll feel it kicking in soon. I am falling in love. I've a feeling you are. Ja, 44 másodperc van, tesó, valahogy bírt ki. I love this shit. Connector. Basz meg. Bombára még. Az a szeg. Azt, hogy belepasztam a kezem az ablakba. Mögötted. Kurva cigány anyját keres még ott, bazd meg! Mögötted. Kurva cigány anyját keres még ott, bazd meg! Az Isten a faszát húzza belé! Egy volt redő. Mögötted. Anyját keres még! Bazd meg! Engizzi sapkába. One were low, he had there. One was low. Na, cső. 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 Most játszottam egy jót, Misi. Mögötted. Kurva cigány anyját De- keres még ott, tudod- bazd meg! Mi? Semmi, Mit semmi. akart? Mondjad már. Mi? Mondjad már. Amúgy nem... Valami a mikrofonodon nincsen, vagy valami? Kiszedtem a monitor mögött. Monitor Ja. mögött volt. Ja, Mondd Bali már. vagy egyet. Mi? Mi? Azt mondd már, amit akartam. Mögötted. Kurva cigány anyját keres még ott, bazd meg! Ott van, jobbra. Ja nem, bocs, ez egy holttest. Haver, Andris, a jó istók basszom meg, geci! Fasz, de bazzeg, mi a gecit flame-eszünk be? Most átmegyek, se elvágom a torkodat. Aj, de jó ez a De játék, hülye buzit, imádom. nem, a facomat úgy a szába fogom lógatni, amikor ma este alszol, haver. Fütyülni fog 3 nyelven, azt tuti. Szarok, Andris, szarok. Fú, de fos ez a... Isten bassza meg. Jó, szép, short, nagyon jó, geci, szép. Bazd meg. Car and kitchen. Kocsi. Ja, nem, bazd meg, hagyjad a gecibe, bazd meg!
Hagyjad a kurva istennek a bojtos faszába. Nice. Húzzam beli anyámban a faszomat, bazd meg. Hagyjad már, geci, hagyjad a gecibe. Köszi. Nem, kiléptem. Szép játékot kívánok Nem, mindenkinek. meg nagy kilép. Viszontlátásra. Szép délután. Sziasztok. Ádám, nehogy kilép, könyörgön. Az is ki hát. Isten, a mocskos cigán faszát húzza belé, bazd meg. Isten bassza meg. A kurva Isten. Nem, geci, esküszöm Szabóka, te most direkt baszom az... Te most baszod anyámat, ugye? Te most direkt csinálod ezt. Hogy a kurva Isten szoptasson meg. Hát akkor miért vettem AVP-t, bazd meg? Nem. Én ezt az embert többet nem játszom.